Nagy lábot szépen, az első lábbal jól ült, megy a toló, megy rá. Körögjél! Gyerünk! Fogd be, és onnan megy a tér! Szüked! Fent a kezed! Jó, Krisztián! Fent a kezed, fent a kezed! Megfogd, és ott van! Beújtod magadhoz! Ez az! Jó, Krisztián! Forgat, ez az! Szép! elő a térre! Ez az! Hátraöltöd a lábodat! Megnyomod a csípőt, hátraöltöd, és megy a tér! Gorda! Itt a tér. Ott van a borda, arra megy. Elkilábodott. Figyelj! Ott van a taposó, hogy szépen, elhúz magadra. Ez az. Gyerünk! Ne húzd magadra! Kezdeményezzél! Lábbal! Ott van a borda! Ott van! Elszűkíted, előkészíted! És megy rá a borda! És megy... Ez az. Elszűkíted, gyerünk! Bent van a kezed! Jó, Krisztián. Védekez. Ott van a lókink, ott van a szombos, és nem használod. Így van. Jó. Ez az. Gyerünk! Így van. Gyerünk! Ez az. Dolgozzál! Menj rá.